Hello, sziasztok, Marci vagyok, és ez az új egeremnek az unboxing videója. Ez nem más, mint egy Trust 25-ös számú, vagyis GXT25 Gaming Mouse. Ez annyit tud, hogy 3 év garancia van rá, 800-tól felfelé egészen 2000-ig lehet állítani neki a felbontását, 7 gombos és aranyozott USB 2.0-ás csatlakozó, illetve Windows 8 kompatibilis, szóval már az új Windows-zal is lehet használni ezt a gyönyörűséget. Itt van mindenféle leírás, hogy mit tud. Itt tudja 2000 felbontású, 7 gombos, egy klikkes Double Fire Button, szóval egyszer megnyomom, akkor az 2-nek érzékeli, ergonomikus és komfortos design. Ezt már az előbb olvastam, a One Click Button for Double Fire, Speed Select Button, szóval ezzel lehet állítani a felbontását 800-tól egészen 2000 dpi-ig, aranyozott USB csatlakozó és valami gumírozott oldal, vagy én nem is tudom, hogy mit írnak ide. Igazából nem is ez a lényeg, hanem az, hogy néz ki az egér, mert 13% van ennek a telefonnak az aksiába, és az már szerintem édes kevés ahhoz, hogy hosszabb videót csináljak. Már itt az oldalán most okos voltam, és előre mármint nem kibontottam, hanem csak elvágtam ezeket a fényes izéket. Már nagyon vártam, ahogy itt van fenn az oldalán. Remélem nem fog lemerülni. Kiszedtük magát az elemet. Már ki is írta, hogy akkumulátor feszültség alacsony. Adnak hozzá nekünk 2 kisebb leírás, de ezekben most én nem mennék bele, mert szeretném még megmutatni az egeret addig, amíg kitart az akkumulátor. Ó, igen. Na, ezt letesszük egy pillanatra. Ajaj. Na, ezt itt átadjuk gyorsan. Mint az összes többi vásárlás, azonnyát milyen nehéz, ezt jó ég. Mint az összes többi vásárlásnál, itt is az ára volt a mérvadó. Ez, ha jól emlékszem, 3800 forint volt, nem más honnan, mint az Ipon Computerről, vagy hogy is mondjam. Itt lehet látni, hogy aranyozott az USB csatlakozója, és igen, dizájnos keretet kapott hozzá. Ide rá van írva, hogy Gaming Series, az egér tetejére pedig magára az, hogy Trust GXT25, és itt van ez a double click gomb, amit ha megnyomunk, akkor 2 lövésnek érzékeli. Itt az oldalán van még 2 gomb, akkor az 1, 2, 3, 4, 5, 6, és gondolom a görgőre érzi a 7-et, mert így nagyon nem tudom máshogy összeszámolni a 7-et. Itt van az optikai érzékelője neki. A súlya az nagyon jó, sokkal nehezebb, mint ez a akármi. Ez nagyon jó. Nagyon jó a súlya. Aranyozott, tényleg nagyon faszán kézbe illik, és a görgője is nagyon minőségi érzést kelt. Egy pillanat. Na, újra itt vagyok, kifutottam magam, le kellett mennem egy másik csomagot átvenni. A kialakítás az nagyon frankon, nagyon érződik róla, hogy ez nem egy sima egér, hanem inkább egy játékosoknak való kinézetre is amúgy. Nagyon jól néz ki itt ez a krómos díszítésének is, sajnálom, hogy ilyen fakók a színek, de hát ez a mobil már a végét járja, és hát így nagyon nem tudok vele mit csinálni. Ez a legjobb minőség, amit most per pillanat ki tudok hozni ebből a Sonyból. Hát remélem nagyon tetszik.
3800 forint volt a Vateran, de a Vateran 3800 forint volt az Iponon, és szerintem nagyon megérte, nagyon tetszik, és jó lesz majd a Battlefield 3-hoz. Köszönöm szépen a figyelmet, legközelebb is tartsatok velem, amikor nem mást, mint egy videókártyát fogok kicsomagolni a GTX 480 helyett. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!